Percy Jackson és a villámtolvaj. Második fejezet. 3 nénike és a halálzoknia. Megszoktam, hogy időnként vad élményeim vannak, de ezeknek általában hamar vége szakad. A folytonos halucináció azonban még nekem is túl sok volt. A tanév hátra lévő részében, mintha valami trükköt játszott volna velem az egész iskola. Totál kiakadtam azon, hogy Miss Kerr, eleven, szőkenő, akit soha életemben nem láttam, egészen addig, amíg az osztálykirándulás végén fel nem szállt a buszra, volt matek tanárunk karácsony óta. Időnként megpróbálkoztam azzal, hogy Mr. Dodds nevét megemlítem embereknek, de úgy néztek rám, mintha dilis lennék. Majdnem elhittem nekik, hogy Miss Dodds soha nem létezett, majdnem. De Grover nem tudott becsapni. Amikor megemlítettem Dodds nevét, először tétovázott, aztán váltig állította, hogy Miss Dodds nem létezett. Tudtam, hogy hazudik. Valami történt a múzeumban. Nem sok időm volt napközben ezen rágódni, de éjszaka a karmos, bőrszárnyú Miss Dodds képe kísértett, és hideg verejtékben ébredtem. Továbbra is igen komisz idő volt, ami szintén nem tett jót a hangulatomnak. Egy killel villámcsapás törte ki a hálótermünk ablakát. Néhány nappal később a valaha tapasztalt legnagyobb tornádó sújtotta le Hudson World környékére, alig 80 kilométerre a Jansi Akadémia épületétől. Történelem órán leginkább azzal foglalkoztunk, hogy milyen szakatlanul sok kis repülőgép zuhan le az Atlanti-óceán környékén hirtelen támad szélviharokban. Egyre szeszélyesebb és ingerlékenyebb lettem. Osztályzataim 2-esről 2-es alá zuhantak. Egyre többször bonyolódtam harcba Nancy Budufittel és barátaival. Szinte minden órán kiküldtek a folyosóra. Végül, amikor az angol tanár már milliószor kérdezte meg, hogy miért vagyok olyan lassú helyesírási teszteken, kiakadtam. Azt mondtam rá, hogy vén kórhely. Nem tudom pontosan, mit jelent a kórhely, de jól hangzott. Az igazgató következő héten levelet küldött anyának, és azzal a hivatkozását tette az ügyet. A következő tanévben nem látnak szívesen a Jansi Akadémia falai mögött. Remek, mondtam magamnak. Ez tényleg remek. Honvágyam volt. Anyával akartam lenni a kis lakásunkban, az Upper East Side-on, akkor is, ha az állami iskolába kell járnom, és el kell viselnem az utálatos nevelőapámat, meg az idióta pókerpartiait. És mégis, akadt néhány dolog, ami hiányozni fog a Jansi-től. Az erdők látjálni a távolban, a Hudson fonyó, a fenőfák illata, és hiányozni fog Grover is, aki jó barátom volt, akkor is, ha egy kicsit fura. Aggódtam, hogy fogja kibírni a következő évet nélkülem. A mitológia órák is hiányozni fognak. Mr. Brunner agyament vetélkedői és a meggyőződése, hogy többre vagyok képes. Hogy a vizsgahét közeledett, a mitológia volt az egyetlen tárgy, amire igyekeztem tanulni. Nem felejtettem el, amit Mr. Brunner mondott aznap a múzeumban. Arról, hogy számomra élet-halál kérdésről van szó. Nem tudtam miért, de kezdtem hinni neki. A záróvizsga előtti este olyan ideges voltam, hogy a sarokba vágtam a görög mitológiai könyvet. A szavak kezdtek kiúszni a lapok közül, körözni a fejem körül, egyes betűk 180 fokban elfordultak, mintha gördesztáztak volna. Képtelen voltam felidézni, mi a különbség Keiron és Keiron, vagy Pöluktész és Polonkhémosz között, és az igeragozás felejtsük el. Időre járkáltam a szobában, hogy éreztem, mint a hangyák futkároznak az ingem alatt.
Aztán eszembe jutott Mr. Brunner komor arckifejezése, 1000 éves tekintete. Csak a legjobb teljesítmény vagyok hajlandó elfogadni magától, Percy Jackson. Mély levegőt vettem. Lehajoltam a mitológia könyvért. Addig még soha nem kértem tanártól segítséget. Talán, ha beszélnék Mr. Brunnerrel, adna némi eligazítást. Legalább kimagyarázkodnám, miért kapok majd írtó nagy karót a vizsgán. Nem akartam úgy elhagyni a Jersey Akadémia nevű tanintézetet, hogy azt higgye, reménytelen csődtömeg vagyok. Lementem a tanárok irodáihoz. A legtöbb sötét volt és üres, de Mr. Brunner ajtaja félig nyitva volt. Fény pászma vetődött a folyosó ajtójára. 3 lépés választott el az ajtókirincsüktől, amikor hangokat hallottam odabentről. Mr. Brunner kérdezett valamit, és a válaszoló hangjában határozottan Grover hangját ismertem fel. Aggódom Percy miatt, uram. Megdermedtem. Általában nem szoktam hallgatózni, de ki a fene állná meg, ha azt hallja, hogy a legjobb barátja róla beszél egy felnőttnek. Közelebb osontam. Egyedül ezen a nyáron, mondta Grover. Úgy értem, a nyájasok egyike itt volt az iskolában. Most, hogy már biztosan tudjuk, ők is tudják. Csak rontunk a helyzeten. Ha lerohanjuk, vágott közbe Mr. Brunner. Meg kell várnunk, hogy még egy kicsit érettebb lesz a fiú. De lehet, hogy nincs rá ideje. A nyári napforduló határidő nélküle kell megoldanunk, Grover. Hadd élvezze az ártatlanságot, ne tudja meg, amíg lehet. De uram, Percy látta a tanárnőt. Képzelgés, bizonygatta Mr. Brunner. A diákok és a stáb feletti köd elég lesz, az majd meggyőzi arról, hogy csak képzelődött. Tanár úr, én... Grover hangja elcsukva. A tanár úr tudja, hogy ez mit jelent. Nem vallották kudarcot, Grover, mint a Mr. Brunner kedvesen. Nekem kellett volna elbánnom azzal a nőszemélyjel. Most azzal törődjünk, hogy Percy életben maradjon jövő őszig. A mitológia könyv kiesett a kezemből, és nagyot csattant a padlóm. Mr. Brunner elhallgatott. A szívem úgy kalapált, majd kiugrott a helyéről. Felkaptam a könyvet, és elindultam visszafelé a folyosón. Árnyék suhant át Mr. Brunner irodájának üvegajtaján. Valami, ami sokkal magasabb, mint a kerekes székhez kötött tanár. Kezében egy leginkább felajzott íjhoz hasonló fegyver. Kinyitottam a hozzám közelebbi ajtót, és beosontam. Néhány másodperc múlva lassú dübögést hallottam. Talán valami rongyba bugyolált fa tompa zaját. Aztán, mint egy állat szortyogott volna, közvetlen az ajtó előtt. Hatalmas, sötét árny jelent meg az üvegajtó előtt, aztán továbbment. Verejtékcsepp gördült le a nyakamon. Valahogy a folyosón Mr. Brunner szólalt meg. Semmi, mormogta. A téli napforduló óta valahogy nincsenek rendben az idegeim. Én is így vagyok ezzel, kontrázott Grover, de megesküdnék, hogy hallottam. Menj vissza a szobádba, utasította Mr. Brunner. Holnap hosszú napod lesz, vizsgázol. Ne is emlegesse, tanár úr. Mr. Brunner irodájában kialudt a lámpa. Egy örökké valóságig vártam a sötétben. Annak tűnt legalábbis. Végül kiosontam a folyosóra, és visszamentem a szobákba. Grover az ágyon feküdt és magolt, mintha egész éjjel azt csinálta volna. Hé, szólt fátyolos tekintettel, te nem készülsz? Nem feleltem. Szörnyen nézel ki, fintorgott. Minden rendben? Csak fáradt vagyok. Elfordultam, mert biztos voltam benne, hogy mindent leolvas az arcomról, és kezdtem lefekvéshez készülni. Érthetetlen volt, amit odalent hallottam. Azt akartam hinni, hogy az egészet csak képzeltem. De egy valami teljesen világos volt. Grover és Mr. Brunner lólan beszéltek a hátam mögött, és mindkettő szerint veszély fenyeget.
Másnap délután, amikor kifelé igyekeztem a 3 órás vizsgáról, és helyesírási hibáktól hemzsegő nevek röpködtek a szemem előtt, Mr. Brunner visszahívott. Megijedtem, hogy talán rájött az előző esti hallgatózásomra, de úgy tűnt, nem erről van szó. Percy, ne légy csalódott, amiért nem maradhatsz a Jancy diákja. Ez a legjobb. Így lesz a legjobb. A hangja kedves volt, de a szavak jelentése nyugtalanított. Bár halkan beszélt, a többiek, akik még nem fejezték be a tesztet, hallhatták. Nancy bubunt rám vigyorgott, és apró, gúnyos csókokat dobott felém. Igen, tanár úr, motyogtam. Úgy értem, Mr. Brunner előre-hátra gördült kerekes székével, mintha nem tudná, mit is mondhatna. Nem itt van a te helyed, csak idő kérdése volt, hogy kiderüljön. Égett a szemem, bőgés kerülgetett. A kedvenc tanárom leszól az osztály előtt, mert nem tudtam megbirkózni a feladattal. Egész tanévben azt hajtogatta, mennyire hisz bennem, aztán meg kijelenti, hogy eleve arra voltam rendelve, hogy kirúgjanak. Igen, tanár úr, bólintottam remegve. Nem, mondta Mr. Brunner. Jaj, össze-vissza beszélek. Nem azt akartam mondani, hogy nem vagy normális, Percy. Semmi ilyesmit, nem. Köszönöm, dadogtam. Nagyon köszönöm, tanár úr, hogy így gondolja. Percy! De már kimentem. A tanév utolsó napján a bőröndömbe dobáltam a ruháimat. A többiek hülyültek, tárgyálták, mit terveznek a szünetre. Egyik osztálytársam hegymászó túrára megy Svájcba, egy másik a Karib-szigetre repül egy hónapra. Fiatal korú bűnözők voltak, mint én, de ők gazdag fiatal korú bűnözők. Apjuk cégigazgató, nagykövet vagy híresség. Én csak egy senki voltam, a senkik családjából származó senki. Megkérdezték, mit csinálok a nyáron. Azt feleltem, visszamegyek a városba. Nem kötöttem az orrukra, hogy melóznom kell, kutyát sétáltatni, vagy újságot hordani. Meg kellett dolgoznom a kajámért, pénzt kellett szereznem nevelőapám póker alapjába, és a szabadidőmet azzal tölthettem, hogy kitalálok, hova megyek ősszel iskolába. Pihenés, szólt az egyik srác. Az nagyon klassz lehet. Azzal folytatták a beszélgetést, mintha sosem léteztem volna. Az egyetlen osztálytársam, akitől féltem búcsúzni, Grover volt. Ugyanarra a manhattani buszra foglaltak neki jegyet, amivel én is utazni fogok, megint együtt leszünk, együtt megyünk a városba. Grover egész úton idegesen nézegetett végül az ülések közötti folyosón, a többi utast figyelte. Eszembe jutott, hogy mindig így viselkedett, valahányszor elhagytuk a Jancyt. Ideges lett, nyugtalan, mintha arra várt volna, hogy valami történjen. Egy darabig azt hittem, azért aggódik, mert fél, hogy macerálni fogják. De a távolsági buszon nem volt senki, aki szekálni akarta volna. Aztán nem bírtam tovább. A nyájasokat keresed? Grover majdnem leesett az ülésről. Ezt hogy érted? Bevallottam, hogy a vizsga előtti estén akaratlanul kihallgattam, mint Mr. Brunnerrel beszélt. Grover szeme tikkelni kezdett. Mennyit hallottál? Ó, nem sokat. Mi az a nyári napfordulós határidő? Nézd, Percy, csak aggódtam miattad, érted? Úgy értem, démon motektonárokról halucinálni, Grover, és azt mondtam Mr. Brunnernek, hogy talán túl nagy rajtad a stressz, és hát olyan, hogy Miss Dodds nem is létezett, és Grover, pocsékul hazudsz. Rákörös lett a füle. Az ing zsebéből maszatos névjegykártyát vett elő. Csak tedd el, oké? Hát, ha szükséged lesz rám a nyáron. A cirkalmas betűkkel nyomtatott névjegykártya valóságos merénylet volt az én diszlexiás szememnek, de végül valami ilyesmit silabizáltam ki. Grover Underwood, őrző, Félvérhegy, Long Island, New York, 800 009 0009. Mi az a fél? Ki nem mond hangosan, csattant fel. Ez a nyári címem. Elszorult a szívem. Grovernek nyaralója van. Sosem gondoltam volna, hogy a családja olyan gazdag, mint a Nancyben a többieké.
Oké, mondtam savanyúan. Arra az esetre, ha meg akarlak látogatni a kastélyodban. Bólintott. Vagy ha szükséged van rám. Miért lenne szükségem rád? Nyersebben hangzott, mint amilyennek szántam. Grover egészen az Ádám csutkájáig elvörösödött. Nézd, Percy, az az igazság, hogy az a helyzet, hogy védenem kell téged. Csodálkozva bámultam rá. Egész évben tele voltam balhéval, hogy távol tartsam tőle a hetszelőket. Aludni sem tudtam az aggodalomtól, mi történhet vele a következő tanévben nélkülem. És most eljátsza, hogy ő véd meg engem, és nem fordítva. Grover, egész pontosan, mitől is szándékozol megvédeni engem? Talpunk alól hangos csikorgás hallatszott. Fekete füst szállt fel a műszerfalról, és az egész busz megrázta a záptojásszag. A sofőr káromkodva a leállósávba kormányozta a buszt. Néhány percig matatott a motorházban, aztán közölte, hogy minden utas szálljon le szépen. Lekászálódtunk. Ha nem robbanunk le, észre sem vesszük, milyen nyílt terepen járunk. Az innenső oldalon csak juharfák és egy csomó autókból kihaigált szemét. 4 csillogó, vibráló levegőjű aszfaltsáv választott el a túloldaltól, ahol régi módi, gyümölcsös standált. A kirakott áru nagyon jónak tűnt. A rekeszben vérvörös cseresznye és alma, dió és sárga barack, oroszlánlábas, jéggel töltött kádban almaital. Vevőket nem láttunk, csak 3 mamóka ült karosszékekben, egy juharfa árnyékában, és olyan nagy zoknikat kötögettek, amekkorát még sosem láttam. Úgy értem, hogy a 2 zokni, amit éppen kötöttek, akkora volt, mint egy-egy pulóver, noha egyértelműen zoknik voltak. A jobb oldali nénike kötötte az egyik zoknit, a bal oldali a másikat. A középső pedig hatalmas kocsárban acélkék fonalat tartott. Mind a 3-an nagyon öregnek tűntek, sápadt bőrük ráncos, mint az aszott gyümölcshéj, ezüstös hajukat fehér szallaggal kötötték hátra, csontos karjuk hófehér pamutruha alól kandikált ki. A legfurább az volt az egészben, hogy mintha pont rám néztek volna. Nem az útpatkára vetett emberek csoportjára, hanem egyenesen és különösen rám. Groverhez fordultam, hogy ezt szóvá tegyem, de észrevettem, hogy a vér teljesen kiszaladt az arcából, az orrcimpája pedig remegett. Grover, böktem meg. Hé, ember! Mondd, hogy nem téged néznek. De igen, ugye? Igen, félelmetes, nem? Szerinted azok az oknik jók lennének rám? Ez nem vicces, Percy, ez egyáltalán nem vicces. Középen ülő nénike hatalmas ollót vett elő. Az egyik szára arany, a másik ezüst, a penge olyan hosszú, mint egy saronynyíróé. Hallottam, hogy Grovernek elakad a lélegzete. Felszállunk a buszra, közölte hirtelen. Gyere! Micsoda? Tiltakoztam. Odabent 1000 fok van. Gyere! Feltépte az ajtót, bemászott, de én lemaradtam. Az út túloldaláról az öreg hölgyek még mindig engem néztek. A középső elvágta a fonalat. Esküszöm, a 4 sávos, nagyforgalmú strádán keresztül is tisztán hallottam zolló csattanását. Nyisz! 2 barátnője feltekelte az acélkék zoknikat, és meg azon tűnődtem, vajon kinek lesz, nyilván Grinch vagy Godzilla kap új fuszeklit. A busz hátuljánál a sofőr hatalmas, füstölgő fémdarabot emelt ki a motorházból. Az egész busz megremegett, és a motor újra életre kelt. Az utasok éjjenzésben törtek ki. Na azért, kiáltott a buszsofőr. Sapkájával megcsapta a karosszériát. Mindenki szálljon szépen vissza. Amint elindultunk, úgy éreztem, lázas vagyok, mintha megfáztam volna, vagy valami ilyesmi. Grover sem nézett ki jobban, sokkal jobban. Rengeteg remegett a foga, vacogott. Grover, sóhajtottam. Mi az? Mi az, amit elhallgatsz előlem? Ingójával a homlokát törölgette. Percy, mit láttál a gyümölcsös bódénál? Az öreg hölgyekre gondolsz? Mi van velük, ember? Nem olyanok, mint Miss Dodds, ugye? Nehéz volt
bármit is levenni az arcáról, de olyan érzésem támad, hogy a gyümölcsös standon ücsörgő nénik nem egyszerű gyümölcsös standon ücsörgő nénik, nem sokkal, de sokkal rosszabbak, mint Miss Dot. Mire ő? Csak mondd meg, mit láttál? A középső elővette az ollóját, és elvágta a fonalat. Grover becsukta a szemét, és gyors kézmozdulatot tett, mintha keresztet vetne, de nem azt tette. Valami más volt az a mozdulat. Valami a keresztvetésnél is ősibb. Szóval láttad, hogy elvágja a fonalat? Igen, na és? De amint kimondtam, pontosan tudtam, hogy ez igenis fontos, nagyon fontos. Ez nem lehet, mormogta Grover. Hüvelykujját a szájába vette, és a körmét rágta. Nem akarom, hogy ez legyen az utolsó alkalom. Milyen utolsó alkalom? Mindig a 6. osztály. Sosem hagyják, hogy tovább lépjek. Grover, megráztam, mert tényleg kezdtem nagyon megrémülni. Te miről beszélsz? Ha megérkezünk, hadd kísérjelek haza a buszpályaudvarról. Ígérd meg, hogy megengeded, hogy hazakísérjelek. Ezt igen furcsálottam, de megígértem, hogy hazakísérhet, ha megérkezünk. Ez valami babona vagy ilyesmi? Kérdeztem. Nincs válasz. Te Grover, ez a fonányis szállás. Azt jelenti, hogy valaki meg fog halni? Komor, nagyon komor, szomorúan nézett rám, mintha már is azon járna az esze, vajon mi lehet a kedvenc virágom, mert akkor olyat szed a síromra.